Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogyan kell helyesen megmetszeni a Washington robusta pálmát. Nézzük, mit kell tenned. A legjobb idő metszésre tavasz vége, nyár eleje, ilyenkor a pálma aktívan nő, ezért a metszés által okozott sebek gyorsabban gyógyulnak. Metszéssel eltávolítjuk a száradó barna leveleket, amik egyrészről nem szépek, ezáltal a növény több energiát tud fordítani az új levelek növesztésére. Ha fontos neked, hogy a pálmád jól nézzen ki, akkor ezt a levelet levágod, de ha szeretnéd még, hogy tápanyagot vonjon ki belőle, akkor rajta hagyod. A leveleket a törstől távol vágd le, ne közvetlen közelében. Ne vágj túl sok leveleket, maximum a lombkrona 1/3. Ha ezt évente egyszer-kétszer megcsinálod, gyönyörű, egészséges pálmád lesz. Írd meg kommentben, hogy neked is van-e Washington pálmád, és metszetted-e már. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel még több kertészkedős videóért. Köszönöm!